Az ADHD és a hozzá hasonló mentális zavarok csak jóléti, kitalált betegségek, amiknek a valódi problémákhoz és betegségekhez képest nincsen létjogosultságuk. Mindenkinek vannak néha ilyen tünetei, csak össze kell szedni magunkat és abba hagyni a siránkozást. Legalábbis egyesek hozzászólásai szerint. A mai videót a nem létező ADHD-m és a cipóra dagadt lábfejem támogatta. Tegnap olyan mélyen agyaltam a kommentjeiteken, hogy majdnem kitörtem a bokámat a lépcsőházban. Amikor elkezdtem a csatornát, volt egy erősen kialakult kép a fejemben arról, hogy miről fog szólni. Láttam és érzékeltem, hogy mennyire szörnyű az ADHD ismerete és megítélése hazánkban, és ehhez szerettem volna egy tematikus csatornát létrehozni. Azonban egyes visszajelzések és kommentek alapján azzal szembesültem, amitől már korábban is tartottam egy kicsit, hogy ennél sokkal nagyobb a gond. Nem csak az ADHD kapcsán rengeteg a félreértés, hanem az egyéb mentális zavarok, vagy csak a szimpla pszichológiai működésünk megítélése kapcsán is. Az egyik videó alatt, ahol azt fejtegettem, hogy vajon miért ilyen rettenetes az ADHD megítélése, egy olyan komment érkezett, miszerint azért, mert sok tünete az átlag emberek mindennapjainak is a része, és nekik is sok munkájuk van abban, hogy azokat menedzseljék. Ez egy nagyon fontos, összetett és mindenképp említésre méltó témára világított rá. És egy kicsit a szomszéd tehene is dögöljön meg hozzáállásra hajaz. Mielőtt fejest ugranánk a témába, írjátok meg a kommentek közt, hogyan vélekedtek a kérdésről, mennyire zavar ezt titeket, vagy ha ti is ezt képviselitek, miért teszitek így. Az már többször felmerült a korábbi videóimban, hogy az ADHD-nak rengeteg olyan tünete van, amelyek jellemzően alacsonyabb intenzitással, de sokak életében előfordulhatnak. Ezt az esetek túlnyomó részében stressz, trauma, ki nem elégített pszichés alapszükségletek, vagy egyéb zavarok okozhatják. És őszintén szólva, ha csak a szűk környezetemben nézek körül, kevés olyan ember tudnék mondani, aki egyikben sem érintett. Ez azon felül, hogy elszomorít, mellé dühít is, főleg ha számba vesszük, hogy az általános stressz és frusztráció mértéke Magyarországon kiemelkedő mértékű. Nem csak a gazdasági és egészségügyi állapotok, de még a mesterségesen generált politikai feszültségek miatt is. Az átlag állampolgárnak folyamatosan a megélhetése vagy a fizikai egészsége miatt kell aggódnia, vagy a szándékosan szított ellenségeskedő csatákat vívja, vagy kreált ellenségektől retteg. És ezekbe belegondolva a következő kérdés fogalmazódik meg bennem. Az az átlagember, aki a feje felül el nem tűnő felhőkkel, és a benne levő, növekvő frusztrációval egy folyamatos, már bocsánat a kifejezésért, de szarlapátolással éli a mindennapjait, hogyan fogja tudni valaha akár a saját, akár mások mentális problémáit figyelembe venni? Ez az évek, évtizedek, évszázadok óta folyamatosan fokozódó állapot nem csak azt akadályozza meg, hogy saját magunk lelki állapotát megismerve önismeretbe kezdjünk, de azt meg szinte teljesen ellehetetleníti, hogy mások nehézségeit és problémáit helyén kezeljük, és empátiával álljunk hozzájuk. És akkor így gyorsan térjünk ki egy kulcsfontosságú elemére ennek a videónak. Mi is az az empátia? A legjobb definíció szerint, amit találtam, az empátia egy összetett pszichológiai jellegű társas interakció, amelynek szerepe van mások érzéseinek, szenvedéseinek és viselkedésének megértésében, és mely jelentős kapcsolatban áll az együttérzéssel. Egy belső késztetésen alapuló jelenség, amely lehetővé teszi, hogy az ember érzelmileg kapcsolódjanak egymáshoz. Az empátia nem csupán az érzelmek megértésére korlátozódik, hanem közvetlen kapcsolatban áll az erkölcs alapjaival, és fontos szerepet játszik számos társas kapcsolatban. Na, erre a felütésre vissza is jött. Platón állítása szerint, ami, mint utólag kiderült, nem is Platóntól, hanem egy amcsi középiskola igazgatójától származik, de mivel elég fasz a gondolat, ezért itt hagyom. A tudás legmagasabb formája az empátia, mert megköveteli tőlünk, hogy felfüggesszük az egónkat és beléljük magunkat a másik világába. Erre, ahogy a kommentben is felsejlett, érkezhetne az a válasz, hogy de vajon hogyan lennének képesek félretenni saját magukat egy olyan társadalom részei, akik szinte megszakítás nélkül a saját mentális túlélésükért küzdenek. Úgy, hogy sokan nincsenek is ennek tudatában. A modern társadalmunk legnagyobb problémájának tartom azt, hogy sokak számára ennyire elérhetetlen a mentális egészséggel kapcsolatos tájékozódás és tanácsadás. Ennél már csak az a nagyobb probléma, ha ennek létjogosultságát semmibe vesszük, leértékeljük, sőt stigmatizáljuk is. Őrültnek, életképtelennek és gyengének állítjuk be azt, akinek bármi nemű mentális problémája van, és azt magára vállalja. Pedig, spoiler alert, szinte mindegy szálig érintettek vagyunk. Néhányan, valószínűleg orvos Tóth Noémi munkásságán keresztül találkozhattatok már a generációkon átörökített transzgenerációs hatásokkal, amelyek biológiai hátterét epigenetikus kutatásokkal igyekeznek feltérképezni.
Habár a tudomány ezzel még óvatos, és eleinte én is elég szkeptikusan álltam hozzá, de egy olyan szomorúan emlékezetes kísérlet győzött meg, mint a Diaz és a Ressler féle egérkísérlet, amit nem lehet kimondani. Ebben a kísérletben kutatók egereket kondicionáltak arra, hogy a cseresznyevirág illata veszélyt jelent. Minden alkalommal, amikor megérezték, áramütést kaptak. A meglepő fordulatot az hozta, hogy ezeknek az egereknek még az unokáiból is erős stressz reakciót váltott ki a cseresznyevirág illatának érzékelése. Annak ellenére, hogy ők soha nem találkoztak az áramütéssel. A félelem megmaradt, de nem az emlékezetükben, hanem a testükben. Hogyha ezen elméleten tovább megyünk, és figyelembe vesszük hazánk, nem túl rózsás történelmét, érdekes gondolatokra és következtetésekre juthatunk. A folyamatos csatározásaink a területeinkért, a török megszállás minden rettenetével, a szabadságharc leverése, a kiegyezés után fennmaradó feszültségek, az első világháborúk szörnyűségei és Trianonnal kapcsolatos soha nem múló negatív érzések, a második világháború és a holokauszt, a szovjet megszállás, az 56-os forradalom leverése, amelyek alatt még nagyszüleink is olyan traumákat éltek át, amelyek feldolgozására az élet soha nem adott nekik lehetőséget. A rendszerváltás utáni polarizációt és az azóta fennálló folyamatos társadalmi feszültséget nem is magyarázom túl sokat. Elég csak kimenni és felnézni egy óriás plakátra, vagy szóba elegyedni bárkivel, akár élőben, vagy ne adj Isten, a social media felületeken. Folyamatosan a fejünkben van súlykolva, hogy csak az erősebb kutya baszik, hogy mindig minden a másik hibája. Aki egy cseppnyi önkritikát vagy önreflexiót megfogalmaz, az gyenge, mert csak is kizárólag egymás eltiprásával juthatunk előre. De van egy meglepő hírem, ennek nem kötelező az örökkévalóságig így lennie. A következő sokkoló igazság pedig, hogy senki nem képes a másik viselkedését megváltoztatni, csak is kizárólag önmagáét. What? Ha pedig a kiváltó okok tisztázása után el tudunk valaha jutni oda, hogy félretesszük a folyamatos panaszkodást és a folyamatos önsajnálatot és a kifogáskeresést, és másokra való mutogatás helyett megpróbálunk megoldásokat keresni, akkor talán nem éreznénk úgy minden egyes napot, mint egy megvívandó csatát a világgal. Az egymás iránt mutatott tolerancia és empátia, vagy esetleg első lépésként csak szimplán az, hogy nem állunk be azonnal habzószájú csatározásokba egymással, elképesztő módon tudja megváltoztatni a mindennapjainkat és a környezetünk hozzáállását. Hiszen végtére a minket körülvevő környezet szemében mi vagyunk az a másik, akitől mi a változást várjuk. Azért van ekkora szám ezzel a témával kapcsolatban, mert pontosan ezt az utat jártam végig. Tínédzserként és fiatal felnőttként tele voltam utálattal, mindenért a külvilágot hibáztattam, és csak vártam, hogy a dolgok majd maguktól megjavulnak egyszer. De biztosíthatlak titeket, hogy ez soha nem történt meg. Sem a szőke herceg fehér lovon nem jelent meg, se egy mentor nem karolt fel, nem kaptam isteni szikrát, nem tört rám releváció családállításon, és a testem különböző pontjait nyomogatva sem kapcsolták be hirtelen a sikerpontomat. Akkor kezdtek el jó dolgok történni az életemben, amikor összeszorítottam a fogamat, vettem egy mély nagy levegőt, és elkezdtem úgy bánni az emberekkel és a külvilággal, ahogy azt én vártam volna tőlük. Ebből erőt merítve kezdtem aztán minél többet megtanulni magammal kapcsolatban, elkezdtem magamon dolgozni, és akkor értettem meg rengeteg dolgot mások viselkedése kapcsán. Tehát visszakanyarodva a videóim eredeti témaköréhez, ahhoz, hogy tisztában legyünk azzal, hogy önmagunk vagy a környezetünk mivel áll szemben, magyarul az önismeret, majd a diagnózis, azért nagyon fontos, hogy tisztában legyünk azzal, hogy hogyan érdemes kezelni magunk és mások problémáit. Természetesen, mivel az emberi személyiség és elme rendkívül összetett, nem lehet senkit se azzal definiálni, hogy ő ADHD-s, ezért ilyen. A másik traumát élt át, ezért ő amolyan. Minden egyén számtalan egyéb körülmény, külső és belső hatások alapján formálódik, amivel változatos személyiségek és viselkedések alakulhatnak ki. Az, hogy valaki ADHD-val, borderline-nal, autizmussal vagy egyéb zavarral diagnosztizált, természetesen tovább komplikálja a helyzetet, mint ha valaki a traumái vagy stressz hatására él át hasonló tüneteket, azonban ez nem értékeli le egyik probléma forrás sem. Nem fontosabb az egyik, mint a másik. Amit figyelembe kell venni, az a tünetek súlyossága, és az, hogy ez mennyire akadályozza az egyént a hétköznapi életvitelben. A kezelési módok tekintetében van például nagy különbség a között, hogyha valaki figyelmi problémákkal küzd, aminek következtében mondjuk 3-asra sikerül a diplomamunkája 5-ös helyett, vagy pedig egy másik egyén, aki teljesen hasonló intellektussal soha nem jut el a diplomáig, mert egyszerűen képtelen a határidők megfelelő betartásához. Az élet sokszínűsége következtében olyat is láthatunk, hogy bizonyos egyének, akik ilyen zavarra rendelkeznek, sokkal sikeresebben boldogulnak az életben. Megszámlálhatatlan környezeti tényező befolyásolja ezt. Az, hogy hova születünk, hogy milyen skillsettel rendelkezünk,
Milyen emberekkel kerülünk kapcsolatba életünk során, vagy csak szimplán szerencse, hogy milyen behatások érnek minket a kritikus fejlődési szakaszainkban. Viszont az, hogy ezeket folyamatosan egymáshoz hasonlítgatjuk, és azon versenyzünk, hogy vajon kinek a rosszabb, a lehető legkontraproduktívabb. Az irigység, negativitás és egymás lehúzása mind társadalmi, mind az egyén szintjén csak a biztos kudarc receptje. Ahhoz, hogy ebben az összetett, ezerszínű társadalomban boldogulni tudjunk, és a lehetőségeinkhez mérten a legkiegyensúlyozottabban éljünk együtt, a legfontosabb, hogy megpróbáljuk önmagunkat és egymást megérteni, empátiával fordulni egymáshoz, ahelyett, hogy szakadatlanul egymás ellen dolgozunk. Szóval, be cool! A Jóisten igazságos mindannyiunkkal. Akinek a hallása nem jó, az jobban lát. Aki nem jól lát, annak a tapintása jobb. Akinek az egyik lába rövidebb, annak a másik hosszabb.